Dalra vidáman daltársaim, Balaton naptájaim, zengjen az ének, horkoljan kincs, míg a tenger földön párja nincs. Akik ismernek bennünket, tudják, hogy ezzel a darabbal szoktuk mindig kezdeni, ez a Jerige. Ez majdnem annyi idős, mint a kórus, ugye Fő? Igen, Hát 31-es. 31-es. Lezsőt kell megkérdezni, minden tud, a hónapot is, napot is, és hogy hol még azt is tudja. Szálljon fel énekünk úgy szálljon, hogy dallam a szívnek éltető új erőt adjon, mert boldog, aki énekel vidáman, hogy a szívből jön a szép dal. Minden búrvánatot elűzünk, úgy örvend a szívünk, sok boldog órán. Ó, jöjjetek vélünk, és zengjük a boldogság nagy szent dalát, és zengjük a boldogság nagy szent dalát. Nagyon szépen köszönjük ezt a felvezetést. Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket itt a Siófoki BRTK könyvtárban. Általában az ünnepi könyvhét rendezvény sorozataival mi beszoktuk fejezni az első féléves rendezvényeink sorát. De azt gondoltuk, hogy egy ilyen nagyszerű jubileumhoz örömmel csatlakozunk, ami a Siófoki Férfi Dalkör 150. fennállásának ünnepségéhez tartozik. Az alapító okirat szerint 1876. júniusában Magyar János plébános országgyűlési képviselő ajánlására alapították a Siófoki Dalegyletet. A háborúkat leszámítva a dalkör folyamatosan működik. A mai délután bemutatásra kerül egy kötet, amely összefoglalja a dalkör múltját, jelenét. A kötet szerkesztője Bognár Zoltán történész fogja bemutatni nekünk a kötetet, valamint van egy ezüsthajó itt mellettem, ami egy vándordíj, és ennek az ezüsthajónak a restaurálását Tamás Lóránt aranyműves mester, a Balaton Táncegyüttes elnöke fogja megmutatni nekünk, hogy hogyan történt. Illetve még szeretném felhívni a figyelmüket a jelenlévőknek arra a kiállításra, amit a helytörténeti részlegünkben található, ma nyílik, és a kollégáim, a helytörténeti könyvtáros kollégáim rakták össze a dalkörnek a relikviáiból. Ez a kiállítás egészen július 15-ig lesz megtekinthető, és most pedig engedjék meg, hogy átadjam a szót Alexi Rezsőnek, a dalkör elnökének. Nagy örömömre szolgál, hogy köszönhetem a Siófoki Férfi Dalkör Egylet nevében a 150 éves könyvbemutatón, és azokat az érdeklődőket, akik a kultúra, a művészet és a könyvek iránt vannak. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Mint hallották, 76-ban, azaz 150 éve lassan, illetve már el is múlt, 150 éve alapították meg a Siófoki Férfi Dalkör Egyletet. Azóta is működünk, folyamatosan működik a dalkör. Az alapító okirat eredetie látható itt a könyvtárban, illetve van olyan is, amelyet meg lehet fogni, meg lehet nézni, tehát az direkt arra készítettük össze. A korai időszakban helyi és kistérségi lakossági szórakoztatásra alakult a úgynevezett világi élet
énekkar. Az első világháború kissé megtépázta a dalárdát, de utána új erőre kapott. Korábbi nagy sikerű rendezvényeiken, illetve azt felhasználva 1927-ben rendezték meg, ami hagyománnyá vált, egy dalos találkozót. Szinte megújult a dalárda, amikor dr. Sallér Aladár helyi orvos vette át a karnagyi pálcát, aki kiváló zongorista, zongoraművész volt és zeneszerző. Ő szerezte dalkörünknek a jelgét, amelyet minden alkalommal a műsoraink előtt első számaként szoktuk előadni. A szöveget Bognár György írta. 1931-ben saját országos dalversenyt szerveztek, melynek elnevezése Balatoni Vándordíjas dalos verseny. Meg kell jegyeznünk, hogy Káli Nagy Dezső víz- és kikötő építő mérnök javaslatára a nyertesek komolyabb díjakat kapjanak, tehát ne csak kupát. Így készítették el, illetve első díjasként ugye az 3 kategória volt, az ezüstvitorlás volt, ami itt látható, aztán bronzitorlás és egy csónak. Ez volt a 3 első díj. Szintén az ezüsthajó itt most látható, körbenézhető, de itt szintén a kiállítási tárgyak között majd külön megtekinthető. Természetesen ott már vitrínbe is nem nézhető olyan nagyon közelről, mint itt. Hazánkban sok fellépésük volt. 1938-ban Székesfehérváron rendezett dalos versenyen a könnyű múdal kategóriában első díjat és 5 külön díjat is nyertek. A második világháború idején megtorpant a működésük. A siófoki születésű Timár Imre 1961-ben vette át a dirigensi pálcát, segítője is akadt Dadai Kálmán személyében, aki sokszor vezette a próbákat, többször vezényelt fellépések alkalmával is. A kórus vezetésük alatt igen nagy sikereket ért el. Az 1900-as évek elején Timár Imre elhagyta a dalkört. Fordulat állt be, amikor 94-ben sikerült megnyerni Németh Gábort. Ő szintén sikerre vitte a kórust. Ez idő alatt megindítottuk, és évente rendeztük meg a balatoni, majd balatoni nemzetközi dalos találkozót. 2002-től Lovrek Károly dirigálja a dalkört. Ő szintén nagyon sokat ad a dalkör teherbírásának megfelelő színvonal kiaknázására, mely látszik is a darabok nehézségi fokán. Még egy dolgot szeretnék megemlíteni, és egyben itt a kutatókönyvtárat megkérni. A balatoni himnusz Kutor Ferenc és Abruhányi Ödön nevéhez fűződik, amit így tudunk, és megvan a kottája. Most én hallomásból tudom, illetve akkor már dalköri tag voltam, amikor ezt a kottát megkaptuk. Állítólag Zákonyi Tünde adta át a dalkörnek, amikor Zákonyi Feri bácsi meghalt, és a hagyatékából a Tünde ezt átadta, hogy a dalkör. És azóta énekeljük ezt is. Általában az első hajó érkezésekor Balatonfüreden. Köszönöm szépen! Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit ezen alkalomból. Ugye egy könyvbemutatón vagyunk, de azt hiszem, hogy itt nem a könyv a főszereplő, hanem a könyv témája a dalkör, ami Siófok egyik legpatinásabb egyesülete, azt hiszem, ezzel a szép korral, amit megértek, úgyhogy ezúton is boldog születésnapot kívánok a dalkörnek, és még sok ilyet kívánok a jövendőben is. Ugye az apropó a könyvben a dalkörnek a történetét hoztuk össze, szedtük össze,
és ahogy igazgató asszony is említette, a múltról és a jelenről is szól. Megelőlegeztük már a hétvégi programot is, úgyhogy kicsit próbáltunk előre tekinteni is, és hát a kezdetektől áttekintettük a dalkör történetét. A könyv anyaga megjelent már a Siófoki századok tanulmánykötetbe, és ezt az anyagot bővítettük ki jelentősen. Ugye ez Pintér László és Varga László műve volt, amit ebben kiadtunk, és Pintér Károly visszaemlékezéseivel jelentősen ki tudott bővülni ez az anyag. Egy elég vaskos visszaemlékezéséhez sikerült a dalkör segítségével hozzájutnom, úgyhogy ezt is hozzá tudtuk adni a kötethez, valamint a dalkör jegyzőkönyveit is megkaptam segítségül, úgyhogy ezekből is nagyon sokat tudtam meríteni. Külön megköszönném Deák Pista bácsi segítségét is, akitől rengeteg képet kaptam, ezzel is tudtuk bővíteni még a könyvnek a fényét. A könyvben található azért sokkal több. A képekben arcképcsarnokot is találhatunk, nagyon sok híres és neves tehetséges dalosnak a képét, fotóját láthatjuk, illetve a karnagyoknak is a fotója megjelenik, úgyhogy így nem csak a csoportképeken, amiket itt is látunk, hanem közeli képeket is láthatunk a múltból. És hát az egész kötet Lovre Károly előszavával kezdődik, úgyhogy ezzel indul a kötet, adja meg az alaphangot az egészhez. És hát gondoltam, hogy azért néhány dolgot kiemelnék, nem mennék végig a dalkör történetén, egyrészt itt Rezső is már áttekintette ezt, másrészt pedig hát itt van a könyv, olvassák el, én azt kívánom mindenkinek. Szó esett az alakulásról és az alakulás dátumáról, és pont most pillantottam bele, hogy tényleg mennyire jó időpillanatban vagyunk itt a mai napon, ugyanis a dalkör alakulásáról a Veszprém megyei hivatalos lap adott tudósítást, és ez pont június 18-án tette meg. Viszont az alakulásról természetesen már múlt időben beszél az alakulásról, úgyhogy itt az első hivatalos megjelenésnek az évfordulójának tekinthetjük akár ezt a mai napot. És hát ezt a rövid újsághíreket, ezt itt felolvasnám, mint illusztrálandó az alakulást. A Siófokon tisztelendő Magyar János úr eszméje folytán létesült Daláda Egylet folyóhó 4-én tartotta alakulási gyűlését, mely alkalommal Magyar János úr szép beszédet tartott, örömét fejezve ki azon, hogy az, amit ő már oly régóta dédelgetett magában, végre létesült, továbbá nem mulasztál a Dalár Egylet előnyös voltát kiemelni, mind hazánk haladására, mind közvetlen az egyes tagok szellemi művelődésére nézve, nem különben nem hagyjál figyelmen kívül a tagokat lelkes szavakkal buzdítani. Gondoltam, azért egy-két dolgot kiemelnék ebből a könyvből, ami talán érdekes lehet, ami még újdonsággal is hatott az én számomra is így a kutatások, meg ahogy bővült az anyag annak folyamán. Talán többeknek, hogyha megnézik a relikviákat, föltűnhet, hogy sok relikvián, például a zászlón is kitűzőn, ez 1906-os évszám szerepel, és gondoltam, hogy ezt is itt kiemelném, hogy mi ennek a rejtélye. Hogy ugye most 150 éves évfordulót ünneplünk, és tényleg ez a valóság is. Viszont az alapító okirat nem volt mindig a dalkörnek a tulajdonában, elveszett a kezdetek folyamán, és 1906-ban jött egy ilyen országos szabályzás, hogy minden egyesületnek be kellett mutatni az alapító okiratát, és onnantól számolták akkor az egyesületeknek a kezdetét. És mivel nem volt meg az okirat, ezért kénytelenek voltak újjá alakítani, úgymond hivatalosan is az egyletet, és ezért egészen a második világháború végéig az 1906-os évszámot tudták csak használni. Persze mindenki tudta, hogy ennél jóval régebbi az egyesület, csak bizonyítani nem sikerült. Míg nem a második világháború végén egy padláson lévő dobozból került elő az alapító okirat, ami itt ki is van állítva, és innentől sikerült végre ismét bizonyságul mutatni mindenkinek ezt az eredeti évszámot, így azóta ismét az 1876 szerepel most már mindenhol, úgyhogy ennek a rövid története is szerepel ebben a kötetben. Aztán mi még az érdekessége a kötetnek? Ugye én, mint a történész mi voltam, nem tudom levetni ezen megjelenésemben sem, illetve a kötetben sem. Az egész dalkörnek a története nem csak a dalkör története, hanem Siófok története is valahol, hiszen a dalkor végig kísérte Siófok történetét, minden jelentős ünnepélyen ott volt, és emelte az ünnepek fényét, és átszőtte Siófok történelme a dalkor történetét is.
és nem csak a történetét, hanem szóba került már Káli Nagy Dezső is, Siófok neves emberei, nagy személyisége is folyton kapcsolatba kerültek valahogyan a dalkörrel, vagy énekesként, dalosként, vagy elnökként, karnagyként, támogatóként, mindenféle minőségben. Úgyhogy ez is egy lenyomata így a siófoki kultúr és társadalomtörténetnek is valahol. Aztán számomra egy nagyon érdekes motívuma volt ennek a kötetnek. Találtam egy újságcikket, illetve Pintér Károlynál pedig egy visszaemlékezést. Mind a kettő Kassával kapcsolatos, egy kassai kirándulásról emlékezik meg. A cikk, amit itt bele is tettünk ebbe a kötetbe, 1939-ben készült. Az első bécsi döntés folyamán, amikor Felvidék egy része visszakerült Magyarországhoz, a dalkör is meghívást kapott Kassára, és Kassán is föllépett a dalkör, és erről szól a cikk, hogy hogyan zajlott ez az előadás, ez a kirándulás. És Pintér Károly visszaemlékezésében pedig egy másik kassai eseményről, előadásról is szó esik, ami pedig 1968-ban történt, és arról szól ez az egész, amikor jöttek vissza vonattal, utóbb kiderült, hogy az volt az utolsó vonat, amit még átengedtek a határon. A csehszlovákiai események kapcsán történt bevonulás után lezárták a határt. Ugye ír is erről Pintér Károly, hogy nem értették, hogy itt-ott miért kellett megállni, miért láttak furcsa járműveket a sötétben menni maguk mellett, amiknek csak a hangja volt ismerős, és traktorra tippeltek, de hát ez egy másik típusú jármű volt sajnos. És ezek is érdekes lenyomatai, hogy a történelem hogyan jelenik meg egy dalkör, egy egyesületnek a történetén keresztül is. Amit még szerettem volna elhozni, gondoltam, hogy még felolvasnék itt egy érdekes történetet ebből a kötetből. Ugye említettem Pintér Károly neve, most már több egyszerre hangzik el. Az ő visszaemlékezésében rengeteg anekdóta és történet is fönnmaradt a dalkörről. A publikusak belekerültek a kötetbe, a többi pedig megmarad a dalkör archívuma számára. Arra gondoltam, hogy egy ilyen rövid történetet felolvasnék így illusztrálandó, hogy milyen hangulat szokott lenni a dalkör körül. Ez 1968-ból származik ez is, ez egy kőszegi fellépésnek az utó eseményeit taglalja. A koncertet követő vacsora után az étterem kerthelyiségében iszogattunk. A nagy melegben heten söröztünk, csak Borbék Arcsi barátunk maradt hű kedvenc italához, a borhoz. Igaz, némi szódával is vegyítette, de csak annyival, hogy meg ne átson. Bármint a víz. Egy 8 fős asztalán ülve ittunk és beszélgettünk, amikor 2 fiatal határőr állt meg az asztalunk mellett. Tiszteltek Karcsi előtt, hangosan köszöntek feszes vigyázban. Erőt, egészséget, százados elvtárs! Mi nem tudtuk mire vélni a katonák üdvözlését, az egykori honvéd azonban nem jött zavarba. Nektek is, fiaim, üljetek le, mit isztok? A 2 kiskatona szerényen tiltakozott, de Karcsi már hívta is a pincért. Söröket a fiúknak és a daloknak is. Nekem bort és szódát, szólt határozott hangon. A pincér ugrott, mintha bolha csípte volna meg, és már is oszta a megrendelt italokat. Alig, hogy letette az üvegeket, 2 másik határőr is üdvözölte, basszus szólamban, az olvasóbajnokot. Az alvóbajnokot, bocsánat. Erőt, egészséget, százados elvtárs! Ennek már a felesett tréfa gondoltuk, de a Karcsi az új vendégeket is meghívta. Mi tudtuk, hogy a katonák összetévesztik Karcsit egy civilben lévő századossal. A határőrök fél 11 körül el akartak köszönni, a kimaradási engedélyük lejártára hivatkozva. Karcsi azonban most már beleérve magát századosi szerepébe így szólt. Ide a kimaradási engedélyeket. Meghosszabbítom éjjel 2-ig. A fiúk boldogan adták oda papírjaikat, Karcsi pedig határozottan olvasható betűkkel és számokkal hitelesített. A pecsétet egy olvashatatlan szignóval helyettesítette. Utána újabb söröket rendelt, és a határőrök már a nótába is bekapcsolódtak. Egyre vidámabbak, bátrabbak lettek. Már egészen magasra hágott a hangulat, amikor megjelent az asztaluknál a karszalagos katonai készültség. Egy pillanatra meghűlt a vér az ereinkben, de a következő pillanatban már újabb csodát láttunk. Százados elvtárs, Nagy József őrmesterre jelentkezem. Kérek engedélyt a határőrök papírjainak ellenőrzésére. Nincs ellenőrzés. Kimaradási engedélyeket meghosszabbítottam, lelépni. Értettem, százados elvtárs, erőt, egészséget.
Ezek után annyi józanság még maradt bennünk, hogy megállapítottuk, hogy Karcsi egy 100%-os altárugójával tévesztik össze. De meddig? Nem is vártuk meg a 2 órát, hanem Karcsival elbocsátottuk a már túlságosan is jókedvű zöldcsapkásokat, és mi is visszamentünk a szállásunkra. Reggel tiszta fejjel már a következményekre is gondoltunk, nem vártuk meg a határőrség tisztjének hasonlását, hogy a barátunkat felelősségre vonják, és talán még minket is. Ezért aztán Karcsit eldugtuk a busz hátsó sarkában, és a hazaindulásig vártuk a fejleményeket. Szerencsére nem történt semmi különös. Ettől kezdve a mindenki által kedvelt bohém fiút, kedves barátunkat, daltársunkat már nem dömének, dögevőnek, hanem százazas elvtársnak neveztük. És hát végezetül az ezüst hajóra rátérve pár történeti dolgot elmesélnék róla, mielőtt átadom a szót. 1931-ben készült ez az alkotás, ugye elhangzott itt a vándordíjas dalos találkozók egyik díjának készült, ez lett az egyik legszebb ezek közül, és hát nagyon érdekes története, hányatatott története van ennek a hajónak szó szerint. Ugye vándordíjként ment körbe, és mindig az a kórus kapta meg, amelyik éppen megnyerte azt a dalos találkozót. Így ment ez egészen 1946-ig vagy 7-ig, azt hiszem, most ebben vagyok biztos, de a háború utáni dalos találkozón utoljára Győr nyerte meg ezt a díjat, és hát elfelejtette visszaadni. És elég hosszú időbe tellett, amíg Győrben porosodott, és hát sajnos romlott is az állapota ennek az ezüsttárgynak, és a 2010-es években sikerült nagy nehezen visszaszerezni ügyvédi segítséggel is, itt Pintér László és jól emlékszem Sipos ügyvéd úr segített ebben. És hát visszakerülve a dalkörhöz, ebben nem túl szép állapotában már a relikvia újra régi fényében ragyoghat, és ez Tamás Lórántnak köszönhető. Úgyhogy szeretném átadni neki a szót, aki mesél erről a folyamatról. Köszönöm szépen, és gratulálok. Köszönöm szépen. Hát én is nagyon sok és nagy szeretettel köszöntök minden érdeklődőt. Külön szeretettel köszöntöm a kórust. Elképesztő, tehát egy 150 éves évfordulót ünnepelni egy ilyen közösségben, ez önmagában egy elképesztő dolog. Nem tudom, hogy az országban van-e ilyen kórus, ami 150 éves. Van rajtatok kívül? Egy van. Egy darab. Hát, hogy működik-e most, azt nem tudom, de hogy van, az biztos. Úgyhogy én a Balaton Táncegyüttesnek az elnökeként pontosan tudom, hogy mekkora érték egy ilyen közösséget összetartani, ezzel együtt dolgozni. Úgyhogy ehhez gratulálok, és egy következő ilyen eredményes 150 évet kívánok nektek. Ugye a mai itt létem alapvetően van egy személyes dolog is, egy személyes érintettség. Itt kicsit meghatottan néztem a vetített képeket, mert jó emlékű édesapám is bizony ott feszít a dalosok között, és néhány nagyon vidám évet el tudott tölteni, úgyhogy nagyon szerette, és nagyon szívesen csatlakozott, és jó emlékkel beszélt mindig a kórusról, úgyhogy ezért is köszönet a befogadásért. Nekem tulajdonképpen a mai tisztem az, hogy erről az ezüst tárgyról beszéljek. Én egyébként a Zoli történetéhez csatlakozva megértem a győrieket, hiszen ez egy majdnem 3 kilogramm súlyú ezüst tárgy, amit, hogyha csak a tört árát nézzük, akkor is ugye ilyen milliós nagyságrendű, de hát nyilván itt nem tört ezüstről beszélünk, hanem egy több milliós értékről. Úgyhogy az, hogy szerették volna megtartani, azt én értem, de hát nyilván nagyon örülünk, hogy ez nem sikerült végül is, és visszakerült a helyére. A hányatott sorsáról, ugye úgy kezdődött ez a történet, hogy Gyuri fölhívott, hogy van egy ilyen erekje, és rendbe kéne tenni. Az, hogy ezüst vitorlás, ennyit tudtam róla, semmi többet. Nyilván ez alapján nem tudtam azt mondani, hogy természetesen vállalom és rendbe rakom, de azt tudtam mondani, hogy ha elkerül hozzám a műhelybe, akkor megnézem, és akkor ez alapján nyilván fölmérem, és akkor el tudom mondani, hogy vállalom vagy nem. Elnézést. Úgyhogy ez így is történt. A kolléganő, hogyha már el is indította, köszönöm szépen. Igazából nyilván egy ilyen tárgynak a restaurálásánál nagyon sok szempontot figyelembe kell venni.
Egy bevezető mondatot még hadd tegyek hozzá. Én alapvetően ötvös vagyok, az ötvös mesterként szereztem a végzettségemet, és így tevékenykedek, de az ötvös szakma az egy nagyon sok szakmát összefoglaló gyűjtemény tulajdonképpen, amiben ezüstművesek, aranyművesek, drágakőfoglalók, csiszolók, restaurátorok, és nagyon sok szakma tartozik bele. Tehát egy ilyen tárgynak az elkészítése alapvetően az ezüstműveseké. Az én szakterületem az az aranyműves terület, tehát én ékszereket készítek alapvetően, és ezeket javítom, ezeket a tárgyakat. De nyilván azért egy olyan rutinnal már rendelkezem, ami alapján azt tudtam mondani, hogy igen, vállalom, és rendbe fogom tenni ezt a tárgyat. Amikor bekerült hozzám a műhelybe, akkor viszonylag nehéz volt eldönteni, hogy ennek az eredeti állapota az milyen lehetett. Itt, hogyha lépünk, akkor lehet, hogy kiinduló pontot tudok mutatni. Igen, ez egy jó fotó. Itt a műhelyemben, ha találok, azt lehet látni, hogy az első vitorlája az ugye befelé dől. Na most, hogyha itt azért balatoni emberek vagyunk, itt sokan vitorláznak, azt tudjuk, hogy ilyen állapotban nem létezik szél és helyzet, amikor így néz ki a vitorlázat, hiszen ennek a vitorlának is ugye ellenkező irányba kéne feszülnie. Úgyhogy az első szemrevételezés után ugye azt kellett kitalálni, hogy vajon az eredeti állapota az hogy lehetett, és milyen irányba kell ezeket az alkatrészeket majd visszaállítani. Ugye ennek a műtárgynak, ugye ez több részből áll, vannak lemezelt és húzalozott részei, és vannak öntött részei. Ez egy tipikusan a 19. század, 19. vége, 20. század elejé ötvös remek. Én ugye minden ilyen ötvös tárgynak névjellel, illetve fémjellel kell, hogy ellássák. A névjel és a fémjel az abban segít minket eligazodni. Ugye a névjel az vagy a gyártó cégre, vagy pedig a mesterre utal, abból kiderül, hogy ki készítette. A fémjel az pedig ezrelék finomságban meghatározható, hogy milyen finomságú nemes fémből készült. Ez a tárgy az első fémjelzési korszak, tehát 1867 és 37 közötti fémjelekkel van, teljesen korrekt módon ellátva. Ebből is több fémjelet használtak, mert a kisebb méretű tárgyaknál, mint például az allegorikus figurák, azok a kis tárgyak fémjelét, az öntött nagyobb test, az pedig a nagy tárgyak fémjelét hordozza. De ezek nagyon szépen, majd a fotókon mutatom, beazonosítható és nagyon jól látható dolgok. No, tehát ezen a fotón, de talán léphetünk is tovább, hát ha van még olyan. Igen, azt amit szerettem volna mondani. Ugye itt jól látszik, hogy nagyon találékonyan, amikor visszakerült valaki, az eredeti ezüst kordildrót az hiányzott, és nagyon találékonyan ezt valaki ügyes kézi munkával, egy ilyen karácsonyi csomagoló szallaggal szépen fogta és körbe. Talán az Alexi Dezső többet tud erről mesélni, hogy ki, de nem tudjuk, de nem is lényeges. Tulajdonképpen arra teljesen alkalmas volt, hogy egybe tartsa a tárgyat, és akkor így ne vesszenek el róla darabok. De ez egy ilyen kötöző szalag, és tulajdonképpen ugye az árbóchoz ezzel a szalaggal volt oda kötözve a fővitorlázata. Hiányzott, illetve ezzel a módszerrel volt kikötözve maga az árbóc, ugyanis az árbóc alsó, a öntött testhez való rögzítésének a csavarja is hiányzott, illetve ki volt mozdulva a helyéről. Tehát az árbóc is dőlt, ennek a vitorlázatnak a teljes kötélzete hiányzott, és a női alakot azt utólag kaptam meg. Tehát ugye itt, megpróbálom forgatni, egy kézzel. Mennyire látszik, inkább a mikrofont vedd el, légy, hogy leverjük. És akkor. Tehát ugye jól látható, hogy a kormányos, aki a kötélzetet kezeli, és a hajót irányítja, illetve kormányozza, illetve egy allegorikus női figura, aki a hajó órában áll, és egy babérkoszorút tart. Két részletben kaptam meg, a női figura az később került hozzám, és ennek a női figurának
Ugye ez 2 ponton, a talpán 2 tüskével van rögzítve, annak is hiányoztak a darabjai. Tehát tulajdonképpen a tárgy felmérése után ugye az következik ilyenkor, mehetnénk tovább, hogy az ember, tehát ugye itt látszik, hogy ugye hiányzik a női alak, és hogy van megkötözve. Mehetünk tovább, Ruzsi, köszönöm. Ez is még ugyanaz, úgyhogy mehetünk. Ugye itt az első filmjel az a holcsarlós Diana, ami a nagy tárgyakat jellemzi. Egy WS monogram a készítőjére utal. Ugye a 19. század vége, 20. század elején a Láng testvérek Budapesten egy fantasztikus ezüstműves, illetve ajándéktárgy boltot, ékszerműhelyt üzemeltetett, és a díj túloldalán egy Reményi jelzés található, és a névjel alapján Reményi József ötvös mesterre lehet következtetni, mint a tárgy készítője. Ugye itt szintén a madzagok látszanak, mehetünk tovább. Ezen az oldalon ugye a kötél, tehát az árbóc rögzítésére szolgáló kötélnek a rögzítése az egy kis csavar, ami szintén el volt törve. Most nyilván itt ugye az a feladat, hogy az ember ezt szakszerűen kiszedi belőle, legyártja ugyanazt ugye a túloldalon is van egy ugyanolyan méretű és ugyanolyan kis alkatrészt, és akkor az a menettel visszakerült a helyére. Köszönöm. Léphetünk. Egyébként egy nagyon érdekes és egy nagyon klassz tárgy, tehát én megmondom őszintén, hogy nagyon meglepődtem, hogy egy ilyen érték van, mint díj ugye az egyletnek a birtokában. Egy erős hullámzásban ábrázolja ezt a hajót. A vitorlások azt szokták mondani, hogy ez a pozíció, hogy egy ugye hátszeles helyzetben, hogy mind a 2 vitorla így áll, ez az úgynevezett pillangózás, tehát ez egy valós helyzetet is ábrázolhat. Akár nyilván nem az a szándék, hogy dokumentáljon egy ilyen valós vitorlás helyzetet, de hogy abszolút van ilyen helyzet, és ugye ezt próbáltam meg én is visszaállítani. Van egy darab kis pálcika, itt hátul majd fogom mutatni, ez a vitorlázatnak ilyen módon az első vitorlázatnak a tartását szolgálja. Léphetünk. Léphetünk talán. Itt ugye a részleteket fotóztam, hogy el voltak görbülve, meg le voltak törve rögzítőrészek. Ezek is ilyen közelik még. Szerintem bátran menjünk, mert a szétszerelt részhez léphetünk nyugodtan. Ugye ezek a fémjelek, tehát ugye a lemez végébe beütött fémjeleket fotóztam ott le. Ugye ez a női alaknak a pozícióját mutatja ez a 2 furat. Most ezt tulajdonképpen majd, ha tovább lépünk, lehet látni, hogy az öntött üreges test, ezt egy homok öntésben csinálták meg. Na, itt most már szétszedtük, tehát ugye lekerült az árbóc, lekerültek a vitorlák. Léphetünk, Fruzsi. És akkor ugye itt kiderül, itt volt egy hajlás is az egyik lemezen, azt is meg kellett igazítani, és sajnos, hogyha léptetett Fruzsi, akkor volt szakszerűtlen javítás is. Még egyet lépjünk. Ez már a szétszerett talapzata, ugye ez egy nagyon súlyos márvány talapzaton van, léphetünk. Ott egyébként a győri pecsét, hogyha még egyszer visszalépünk, ott az mutatja, hogy ez ugye ki volt állítva, és egy művelődési háznak gondolom a leltári száma mutatja, hogy ki volt állítva a tárgy. Ugye magát az öntött hajótestet, az pedig résztüskéken rögzítették ezekkel a csavarokkal, de ott is volt hiány, azokat is pótolni kellett. Mehetünk. Korábbi szakszerűtlen javítás is volt a tárgyon, ami azt jelenti, hogy sajnos színezték több helyen. Ezt nagyon nehéz eltávolítani, az első vitorla tetején is látszik. Ennek nem szoktak örülni az ötvösök, de hát nyilván ez egy helyzet, amit kezelni kell, amennyire lehet, azt is kitisztítottam és rendbe raktam. Tehát ugye itt látszik, hogy a fő darabok azok hogy néznek ki. Mehetünk, köszönöm. Ugye ezeken a tüskéken van rögzítve. Lehetünk. Na innen egészen jól látszik maga a homok formázásba történő öntvénynek a szemcsézettsége, hogy tulajdonképpen egy öntvény az hogy néz ki.
Ugye mondom, nagyon sok technikát használnak ezen, mert nyilván egy lemez kialakítása, illetve az öntvényeknek a pucolása, az összeszerelés, ez mind egy technika, de ennek a tárgynak pont ez az egyik legjelentősebb dolga, hogy ebben a 20. század elején ezek a tárgyak ebben a Lángtestvérek nevű cégnél úgy készültek, hogy sorozatban gyártottak jó minőségű tárgyakat, ezek serlegek, kupák, mindenféle ajándéktárgy, érmek, vándordíjakat készítettek ezüstből, egyéb nemesfémekből, de bronzból is. Viszont tehát szériában akár, viszont a kidolgozásához nagyon jó nevű ötvös mestereket használtak. Ebből aztán az következett, hogy egy ilyen öntvénynek a kidolgozása, az utólagos cizellálása, vésése, az kézimunkát, nagy mennyiségű kézimunkát igényelt, és ebből születtek ezek a tárgyak, amik sorozatban készültek ugyan, de abszolút művészi kivitellel. Léphetünk. Itt azt próbáltam rögzíteni, hogy ugye így elnittelve a hajókapitány az úgy van rögzítve, azért érdekes ez, mert a női alak az egy csavarós, oldható kötéssel, itt egy ilyen elnittelt, igazából ez is oldható, csak hogyha sokszor leszereli az ember, akkor ugye az elfárad, eltörik, és akkor az már nehezebb bele, azt is forrasztással lehet pótolni, de hogy ez a kapitány, ahol ül, onnan alulról van fotózva. Léphetünk. Na, az egy színpaca például az árbócon, ezeket is el kellett szakszerűen tüntetni. Na, itt egészen jól látszik ugye a WS monogram, és akkor a holcsarlós Diana, ugye ez egy 800-as finomságú ezüstre utal, teljesen tisztán kivehető, szép fémjelek. Az is egy színpaca. Ugye itt a névileg. Na, itt ez azért érdekes, mert a felső, ugye a jobbra néző agárfej, az már egy kis tárgyra vonatkozó ezüstfémjel, és ez jól látom, akkor a kis hölgynek a szoknyájában lehet beazonosítani, de nagyon szépen. Ugye ezek úgy vannak beleütve, ezért ezek aztán meg is maradnak elég szépen kivehetően. Az egyik legnehezebb része ennek a restaurálásnak. Ugye egy restaurálásnál mindig azt kell figyelembe venni, hogy itt nem egy új tárgyat szeretnénk létrehozni, hanem a kornak megfelelő állapotban, eredeti anyagokkal, eredeti technológiákkal kellene visszaállítani azt az állapotot, konzerválni, amiben aztán meg lehet tartani, és semmi olyan beavatkozást nem szabad csinálni, ami aztán vagy oldhatatlan, vagy kárt tesz ugye az alaptárgyban. Úgyhogy erre próbáltam én is ugye szem előtt tartva ezeket a dolgokat végig csinálni. A kis hölgynek itt elől, tehát ugye az első lábánál, a jobb lábánál hiányzott a rögzítőmenetes tüske, ez letört. Hát nyilván ez a két ponton rögzítéshez ezt pótolni kellett. Most ez egy olyan feladat, a mestervizsgán szoktak ezzel viccelődni a vizsgáztatók, hogy az a legegyszerűbb feladat, hogy van egy viszonylag nagy méretű nemesfém kubus, és akkor arra egy húzalt föl kell forrasztani. Viszonylag egyszerűnek tűnik a feladat, ugye egy nagy tárgy, meg egy kicsi, és akkor meg kell forrasztani, de ebben a nehézség az, hogy a hővezető képessége a nemesfémeknek nagyon jó, és ahhoz, hogy valamit hozzáforrasszunk, ugye egy forrasztóanyag az a nemesfémek ugye vívő anyaga sosem teljesen ugyanaz, mint az alapfém, mert ugye az olvadáspontja is kisebb. Úgy kell felmelegíteni, hogy a vékony drót az ne égjen el, viszont a kötés az létrejöjjön. Itt is valami hasonló volt a feladat, ugye ez egy tömör, öntött tárgy, és ahhoz azt a kicsi tüskét kellett úgy fölforrasztani, hogy úgy átmelegíteni az egész testet, hogy a pici kis pótolt húzal az ne égjen el, viszont visszakerüljön a helyére. Mehetünk tűnni tovább. Ebből az oldalról is igen, mehetünk. Igen, a tárgyak a túloldalán látható ez a pontszóló szerszámmal beleütött Reményi, ugye ez a ötvösmester Reményi József nevét fémjelzi. Itt is egy paca. Ezek ugye a széljelző, ugye ez így nem állhat, mert ha onnan fúj a szél, akkor ugye ez csak így állhat, de ezt mindig meg lehet majd igazítani. Ugye ez a két árbóc és a széljelzője.
Ugye tehát itt egy pici, tehát arra figyeltem, hogy ugye ezt a testet, nagyon sok karc, mélyebb, felületesebb, sok karc volt a hajón, de az nem volt célom, hogy ezt olyan szinten fölpolírozzam és csiszoljam, hogy ez karcmentes legyen. Ennek több oka is van. Itt például a két figura között színbeni eltérés, nem tudom, hogy mennyire látszik, vagy nem látszik. Ugye itt a patinája a hajóban ülő kormányosnak jobban megmaradt. Ez azért van, mert ezt nem kellett tűzbe vennem. Tehát ugye ott nem volt pótlás, nem kellett tűzbe venni. Ugye ezt, ahogy tűzbe vettem, és ugye fölforrasztottam az aljára ezt a kis drótot, akkor ugye ez leégett, és utána ezt fel kell csiszolni. Tehát ez ugye ilyen módon a patináját elvesztette. Most ugye aggódni ilyen szempontból nem kell, mert az ezüstnek ugye van ez a tulajdonsága, hogy ez 3 vagy akár egy éven belül már elkezd szépen visszapatinásodni. De hogy fölöslegesen erről például nem távolítottam el ezt a patinát, mehetünk. Ez egy videó, és akkor itt látszik, hogy igazából kicsit befűtöttünk a kisasszonynak. Megcsikkalandoztuk a talpát. Itt már tulajdonképpen a művelet sikerült, csak tudom, úgy indítottam el, hogy nem látszik. Tehát ezt a drótot kellett felforrasztanom oda, és akkor ugye nyilván azt levágtam, menetet kap, és akkor ugye 2 egyforma rögzítőszár került vissza a helyére. Pótolnom kellett, itt egy ezüst csavarnak a pótlása van. Ugye eszterga gépen történik hát tulajdonképpen ugyanazok a klasszikus módszerek, mint amikor annak idején a gyártása volt. Ebből az ezüst rúdból lett leszúrva egy ekkora darab menettel ellátva, és ez rögzíti a allegorikus női figurát a hajó elejében. Kicsit felpörgetjük. Itt ugye látszik a siker, még nincs menet, de mindjárt lesz rajta, mehetünk, Fruzsi. És akkor így fölkerülnek ugye ezek az ezüst csavarok, és alulról ez tökéletesen rögzíti. A hátsó karjával egy furatban támaszkodik az árbócon, és az első kezével pedig tartja ezt az allegorikus koszorút, mehetünk. No, így arányokat nem nagyon lehet látni, de itt ez a kordil drót ebbe a pici csavarba, hát ez olyan, nem tudom, 3 mm lehet ez az egész csavar, ami a túloldalra visszakerült, és oda gyönyörűen lehetett feszíteni, egész klasszul lehetett feszíteni a kordil drótokat. Mehetünk. Ilyen állapotban volt ugye a kötélzet a kezébe. A kordil drótok, ez egy érdekes dolog, tehát ugye nézzünk egy következőt, hát ha a kordil drótokat jobban látszanak, nem? Mehetünk? Nem, így talán jó. Na, itt talán jobban látszik a hátsó sorban is. Tehát erről a drótról beszélek. Ez kicsit a Kender kötelet utánozza, ezt úgy kellett legyártani. Nem tűnik soknak, tehát ugye itt van 1, 2, 3 a kötélzet a kezében, meg ugye ezt kellett végigvarni, hogy tippeljenek, hogy milyen hosszú ezüstdrótot kellett húzni. Aki tudja, elárultam már, nem értem. Tehát, hogy milyen hosszú ezüstdrótot kellett húzni ahhoz, hogy ez a mennyiségű kordridót elég legyen. Annyit segítek, hogy a kordridót úgy készül, hogy lehúzom, félbehajtom, és elkezdem összetekerni. Tehát az eredeti hossznak a felére fog visszaesni. 1-5 méterünk van, még egy tipp. 15. Senki többet. Az Alexi Rezső egy pohár borra meg lett hívva, de mert te volt a legközelebb, de egyébként 20 méter drótot le kellett húznom ahhoz, hogy elegendő. Én se gondoltam volna, de 2-szer kellett nekiállnom, és aztán így lett elég. Ez is mutatja egyébként a fém hihetetlen megmunkálhatóságát. 1 gram, az nagyon kicsi, 1 grammot, azt tudunk, hogy mennyi. 1 gram színezüstből majdnem 1,5 és 2 kilométer közötti drótot lehet húzni. Aranyból is, meg az ezüstből is, tehát elképesztő jól megmunkálható. Ugye ez a plaszticitás, ez itt öntve van, de hoztam egy könyvet, ha valakit esetleg érdekel, a 1600-1700-as évek londoni ezüstművességéről vannak olyan fotók, hogy elképzelhetetlen plasztikát tudnak adni ezüsttárgyaknak. Tehát, hogy nem hiszi el az ember, hogy ezt fém
képes, fémmel ezt meg lehet csinálni, de az ezüstművesek nagyon sok mindenre képesek, úgyhogy köszönöm, mehetünk. Itt már tulajdonképpen összeálltunk, tehát ugye az összes kordildrót kicserélve, ezt így alul is, itt is az árbóchoz ez végig lett fűzve, a végek ugyanúgy elkötözve, mint a hajón, és akkor tulajdonképpen itt tartó funkciója ezeknek a merevítő köteleknek nincs, hiszen az árbóc újramenetelése és rögzítése után ezeket tulajdonképpen így föl lehetett rakni a helyére, anélkül, hogy annak tartó funkciója lenne. Igen, ezek részletfotók lesznek már arról, ahogy elkészült a műhelyben a dolog. Viszonylag nehéz egyébként, és akkor itt már a helyére került jó fotókat készíteni róla, mert ugye ez is egy kihívás, mert csillog, meg ragyog, meg mindenféle, de én nagyon örülök, hogy részt vettem ebben a munkában. Annyit tudtam a 150 éves évfordulóhoz hozzátenni még, hogy én ezt felajánlottam a munkámat a kórusnak, és nagyon örülök, hogy ennyivel tudtam, úgyhogy köszönöm, hogy meghallgattak. Ezúton köszönjük szépen a munkádat. Köszönöm szépen. Hát köszönjük szépen. Nagyon csodás volt mindkét előadás. Amit az elején elfelejtettem mondani, gondolom mindenki tudja, hogy polgármester úr szabadságon van, és hát meghatalmazta dr. Kovács Miklós alpolgármester urat, hogy ő nyissa meg a kiállítást is, és a könyvbemutatót is. A Miklósnak Budapestre kellett menni, a kínaiakat kellett ott gardírozni, és hát hívott telefonon, hogy az 3:30 fog tartani, úgyhogy szerinte nem fog ide leérni. Úgyhogy elnézést kér, ezt tolmácsolnám. És hát mindenkit kérek, hogy a kiállítást is nézze meg, ami a sok-sok éves relikviáinkat tartalmazza. És még egy kis türelmüket hadd kérjük, mert még egy énekkel készültünk, illetve az éneklés után a kiállítás megtekintése közben, illetve az éneklés után közvetlenül a könyv megvásárolható itt kollégáinknál. Köszönjük szépen, hogy eljöttek, és nagyon sok sikert kívánunk majd még a kórusnak a következő művéhez. Bocsánat, még a Lórinak adom. Csak egy gondolat annyi, hogyha bármiféle kérdés van, mert nem maradt idő, de ha bárki részlet érdekel, itt vagyok, nagyon szívesen válaszolok bármilyen kérdésre. Köszönjük szépen, és akkor hallgassák meg énekünket. Széles a Balaton, azért ingadozik. Szerelmes a legény, azért házasodik. Szerelmes nem volna, nem is házasodna. Egyik faluból a másikba nem járna. Sejhaj, édesanyám, csalfa a szerető. Elvitte zsebébe a kendő. Sejhaj, csak a nevem rá ne volna írva. Sejhaj, csak a szívem érte ne sajogna. Széles a Balaton, vize keskeny, a híd rajta. Ne menj arra, kis angyalom, mert leesel róla. Nem esek, nem esek, én a Balaton vizébe. Inkább esek, kis angyalom, vélet szerelembe. Nem esek, nem esek, én a Balaton vizébe.
vesek kis angyalom vélet szerelembe. Balatoni kikötőben megáll a gőzhajó, közepére ki van tűzve a nemzeti zászló. Fújja a szél, fújja, mindig az is arra fújja, ahonnan a kis angyalom a gyors vonat hozza. Fújja a szél, fújja, mindig az is arra fújja, ahonnan a kis angyalom a gyors vonat hozza. A Balaton széles nagyon, de annak is partja vagyon seje haj. Az én búnak nincs határa, belehalok, nem sokára seje haj. Dunaparton van egy malom búvánaton, örnek azon seje haj. Nekem is van búvánatom, oda viszem, lejáratom seje haj. Balatoni legények, ricate, sárite, libátottak szegények, ricate, sárite, nem jól fogták a nyakát, elkágintotta magát, sári cinge cungeráj, ricate, sárite, nem jól fogták a nyakát, elkágintotta magát, sári cinge cungeráj, ricate, sárite, balatoni legények, ricate, sárite, mákot loptak szegények, ricate, sárite, nem jól fogták a zsákot, minden szórták a mákot, sári cinge cungeráj, ricate, sárite, nem jól fogták a zsákot, minden szórták a mákot, sári cinge cungeráj, ricate, sárite, balatoni legények, ricate, sárite, valásznyán a szegények, ricate, sárite, hazajön.